Rendhagyó estével várta vendégeit a Vörös Marti Társaság november 4-én a Nemzeti Gyásznapon. A társaság meghívására Székesfehérváron tartott előadást Földi László titkos szolgálati szakértő, a Védett Társadalom Alapítvány alelnöke, aki Bobori Zoltán moderálásával a Népek Krisztusa Magyarország 1956, Így élünk ma Európa szorításában című program keretében az 56-os forradalom és szabadságharc utóéletét, illetve a jelen legfontosabb kérdéseit vette előadásában górcső alá. A politika ereje, a hatalom ereje, az bizony félelemmel tölti az embereket nagyon sokszor, különösen egy olyan világban, amit ugye mi a szocializmus vagy kommunizmus világaként éltünk meg, tehát egy nagyon erősen központosított, egy akarat mentén, egy párt és egy kormányzati akarat mentén való világ volt. A szakember a migrációról sem rejtette véka alá véleményét, megerősítette, csak akkor szűnhet meg az ellenőrizhetetlenül beáramló Európába igyekvő tömeg, ha feltételek nélküli konszenzus születik az európai kormányok között ennek megakadályozására. Ennek a megoldása, mondhatnám, hogy egyszerű és bonyolult egyrészt. Egyszerű lenne, hogyha a tömegek igényéből indulna ki a politika. És nagyon bonyolult akkor, hogyha a tömegek kénytelenek elfoglalni a politika akaratát. Itt egy borzasztó antagonizmus van. Ugye megengedi, úgy fogalmaznék, hogy soha olyan háború a világtörténelemben nem volt. Mert hogy most háború van, akárminek is nevezzük, migrációnak, vagy inváziónak, vagy bárminek, amely háborúban a kollaboránsok száma nagyobb lett volna, mint a támadó hadsereg létszáma. Földi László szót ejtett az orosz-ukrán háborúról is, illetve a gázai övezet egyre inkább kiélezett konfliktusáról, és úgy fogalmazott, lát esélyt arra, hogy megoldás szülessék, mielőtt eszkalálódik a háború, ugyanakkor bizonyosabban, hogy tudatosan gyengítik az eddig megszokott elvek mentén élő Európát.